Star Wars kötetekért látogassatok el a szukis.hu-ra. Link a leírásban. A mai napon megérkezett a Clone Wars 7. évadának 4. része, amely egyben a Bad Batch arc utolsó része is volt, a címe pedig nem más, mint Unfinished Business, vagy Befejezetlen ügy. Szerintem őszintén szólva egy kicsit el lett húzva ez az arc, persze az eredeti tervek szerint is, és a befejezetlen epizódokban is 4 részes volt, de igazából én úgy azt vettem észre a Clone Wars korábbi évadjainál is, hogy amikor nagyon sok részen át tart egy epizód, mondjuk 3-nál több részen át, akkor a végére egy kicsit elhúzottnak érzem, és most, ahogy újra néztem a részeket is a végére, ahogy haladt előre a történet, egyre inkább kezdtem elveszteni benne az érdeklődésemet, és egy kicsit ennél az arcnál is ezt vettem észre. Az első két rész szerintem nagyon jó volt, mert nagyon sok volt benne a karakterinterakció, főleg a második részben. És arra számítottam, hogy mikor bejön Echo, akkor Rex-el nagyon érdekes párbeszédeik lesznek, például akár, hogyha feljön Fives, vagy ilyesmi. De ez valahogy így kimaradt az egészből, és habár ez a negyedik rész jobb volt szerintem, mint az előző ezen a téren, mert legalább egy pár pillanatot kaptunk, főleg Obi-Wan és Windu között, illetve a Bad Batch és Echo, meg Rex és Echo között is végül is az epizód végén, de nekem egy kicsit kevés volt. Szóval összességében egy kicsit már most. Nem azt mondom, hogy untam ezt az árkot, de örülök neki, hogy most már vége van, és tovább léphetünk valami új felé, ami nem más lesz ugye, mint az Ahsoka's Walkabout, ami pedig nem is ilyen, hogy befejezetlen epizódot fejeztek be, hanem igazából egy-két jeleneten kívül semmit nem láttunk még ebből, szóval nagyon kíváncsian várom, de még ezelőtt akkor nézzük meg, hogy mi történt az Unfinished Business című epizódban. A köztársaság Anaxesi bázisán kezdődik az epizód, ahol Windu éppen egy stratégiai megbeszélést tart Anakinékkal, és arról beszél, hogy több mint 12 fronton harcolnak a szeparatistákkal, és mindegyiken vesztésre állnak, azonban most, hogy Echo-t kiszabadították, és nem fogják tudni előre tudni a köztársaság stratégiáját, így most van esélyük megfordítani, így ellentámadásba kellene lendülniük. Ekkor megjelenik Echo, aki azzal az ötlettel áll elő, hogy Obi-Wan és Windu támadják meg a hajógyárat, hogy megpróbálják felszabadítani, míg ő, Rex, Anakin és a Bad Batch felmennek Trench-admirális zászlós hajójára, hogy ott bejutva a szeparatista rendszerbe téves stratégiát küldjenek át a szeparatistáknak, ezáltal legyőzve őket. Ez így is történik. A csapat ketté válik, Obi-Wan és Windu megtámadják a hajógyárat. Itt van egyébként egy ilyen karakterpillanat kettejük között, amit az előbb is említettem. Windutól ugye nem igazán megszokott az, hogy viccelődik, és igazából itt sem viccelődik, csak megpróbálkozott egy olyan dologgal, ami egy kicsit komikus volt. Ugyanis bemutatkozott a droidoknak, és elmondta nekik, hogy a klónháború során immáron több mint 100 000 ilyen szeparatista B1-es harci droidot elpusztított, ezért mindenki sokkal jobban járna, hogyha nem harcolnának, mire a droidok természetesen tüzet nyitnak, és Obi-Wan odaszól neki, hogy egy próbát azért megért. Szerintem ez egy jó pillanat volt, és igazából ezek azok a pillanatok, amiket egy kicsit hiányoltam a harmadik és negyedik részből. Ez a fajta dinamika a karakterek között szerintem egy kicsit hiányzott. Eközben Echo átirányítja az összes harci droidot erre a területre, ahol éppen harcolnak Obi-Wanék, majd mikor ideérnek, akkor egy ilyen utántöltéssel kisüti az összes droidnak az áramkörét, ezáltal semlegesítve őket, így a felszíni harcot megnyeri a köztársaság. Érdekesség egyébként, hogy Windu mesternek a klón légiója tudtommal a kánonban itt tűnik fel először, korábban még nem láthattuk őket. Trench admirálisnak azonban nem ez volt az összes terve. Miután sikerül bemérni, hogy honnan indult el ez az energiaimpulzus, visszaküldenek egyet, és ezáltal semlegesítik Echo-t. Ami azért jelent problémát, mert közben Trench élesített egy bombát, ami a hajógyáron belül található, és hogyha felrobban, akkor azzal gyakorlatilag magát a hajógyárat is, illetve az egész Anaxes bolygót meg tudja semmisíteni, így pedig a köztársaság szintén elszakad ettől az utánpótlás vonaltól, amit az Anaxes biztosított volna hajók terén, illetve ugyebár egy bolygó is megsemmisül, ami sose jó dolog. Ezért Windu lemegy, hogy hatástalanítsa a bombát, és Echo küldözgeti neki a számokat, és mindegyik számot el is küldi neki, amivel hatástalanítani lehet ezt a bombát, a kódnak a részeit, az utolsó számjegyen kívül, mert ekkor érkezik meg ez az impulzus, amit Trench küldött neki vissza, és semlegesítődik ez az egész. Anakin felmegy a hídra, és kiszedi Trench admirálisból az utolsó számjegyet. Itt egy elég sötét oldali pillanatot láthattunk tőle, nagyon erőszakosan viselkedett Trench-el, ez is egy jó pillanat volt egyébként. Az ilyen Anakinos előrevetítéseket is szoktam szeretni. Trench végül nagy nehezen, mikor meglátja, hogy nem olyan Jedivel áll szemben, mint az összes többi,
akkor elmondja az utolsó számjegyet, és Windu-nak sikerül hatástalanítani a bombát, azonban ezután Trench rátámad Anakinra, aki önvédelemből leszúrja Trenchet, és ő így most már ténylegesen végleg életét veszti. Anakin még a főkompjúterbe egy pár kódot beütve megszerzi a zászlós hajónak az önmegsemmisítő kis távvezérlőjét, amit utána elvisz Wreckernek, és miután egyesül a csapat és együtt sikerül kijutniuk a hajóról, Wreckernek odaadja, és ő felrobbanthatja a szeparatista hajókat ezzel az önmegsemmisítő mechanizmussal. A kiúton egyébként a Bad Batch karakterének volt egy-egy pár jó pillanata, főleg Crosshair mutatványa tetszett nagyon, amikor szétdobálta ezeket a kis tükörszerű dolgokat, és utána, amikor belelőtt, akkor ezek között össze-vissza cikáztak a lövedékek, és így szedte le a droidokat, szerintem ez menő volt. Az akció jelenetek eddigi részekben is fantasztikusan néztek ki, ez továbbra is így van. Miután visszaérnek az Anaxesre, a Bad Batch felajánlja Echo-nak, hogy mivel már ő sem normális klón, és ő is különbözik, és esetleg kitűnhet a többiek közül, felajánlják neki, hogy csatlakozzon hozzájuk. Rex biztatására pedig, aki azt mondja neki, hogy ha úgy érzi, hogy velük jobb helyen lenne, akkor tényleg közéjük tartozik. Echo pedig csatlakozik a Bad Batchhez, és még egyszer közösen tisztelegnek Rexnek, és ezzel ér véget az epizód. Tehát a köztársaság megszerezte a győzelmet az Anaxesen, Trench admirális meghalt, a szeparatista a flottát pedig sikerült megsemmisíteni. A Bad Batch Echo-val az oldalukon pedig elindul, ki tudja hová a következő küldetésükre. Amit még furcsáltam az epizód során, vagy amit még úgy vártam volna, hogy ugye ugyanezt a bázist, a Fort Anaxest láttuk a Lázadók sorozatban is, méghozzá az első évadban, ám amikor Sabine és Hera itt jártak, illetve később, ha jól emlékszem, Kanan és Ezra is eljött ide, akkor a bolygó teljesen meg volt semmisülve, és ilyen random szikladarabok lebegtek a levegőben, meg ilyen kopár volt az egész, az atmoszféra is sárga volt, egyáltalán nem olyan dús növényzetű volt, mint ahogyan ezekben a részekben láttuk. És én azt gondoltam, hogy nem fogják tudni semlegesíteni ezt a bombát, és ez a megsemmisülés azért fog létrejönni, mert Trench admirálisnak a bombája felrobban. Na most korábbi kommentekből egyébként, mikor készítettem erről a videót először, tudtam már, hogy ez a befejezetlen epizódokban nem következett be, de én azért számítottam rá, vagy reméltem azt, hogy esetleg megváltoztatják ezt is, hiszen a korábbi epizódokban is megváltoztattak már dolgokat, de ez nem következett be, ugyanúgy semlegesítették a bombát, szóval nem tudom, hogy mi történt az Anaxesszel, hogy miért lesz olyan. A Wikipédián egyébként még külön utána néztem a videó felvétele előtt, és ott azt írták, hogy a háború után semmisült meg a bolygó, szóval az is elképzelhető, hogy a csapatok kivonásakor sült el valami balul, vagy esetleg a birodalom semmisítette meg a hajógyárat, mert már nem volt rá szükség, ez igazából egyenlőre számomra talány. Valamiért arra számítottam, hogy ebből a történetből meg fogjuk tudni, de ez nem így történt. De ez igazából nem probléma, az eredeti befejezetlen epizódokban sem volt semmi ilyesmi, szóval ez igazából csak az én saját magamnak a félrevezetése volt igazából. Ez nem feltétlenül a résznek a hibája, csak én erre számítottam, vagy azt gondoltam, hogy esetleg ez benne lehet majd, de nem történt semmi ilyesmi. És leginkább pedig, ahogyan korábban is mondtam, a karakterinterakciókat hiányoltam, főleg Rex és Echo között több párbeszédet vártam volna egy kicsit. Viszont még egy pozitívuma az epizódnak, hogy az előző résznél ugye nagyon sokan panaszkodtatok, hogy miért csak 18 perces volt, illetve az internet különböző részein is, ugye mert kivágtak belőle egy jelenetet. Ez a rész viszont kb. Azzal a két perccel hosszabb volt, tehát egy olyan 23,5 perc körül volt az epizódnak a hossza, tehát mondhatni ezzel kompenzálta a múltkori rövidséget. Tehát ennyi volt igazából a Bad Batch arc, legközelebb az Ahsoka's Walkabout fog következni, amiből, ahogy említettem, még semmit nem láttunk, szóval nagyon kíváncsian várom. Nektek mi volt a véleményetek erről az epizódról, illetve az egész Bad Batch arcról úgy összességében, írjátok le a komment szekcióban és megvitathatjuk. Azonban ez a videó most ennyi lett volna, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek volna meg, és csatlakozzatok a Porkat Sereghez mind a Facebookon, mint pedig a Discord szerveren, ezekhez a linket megtaláljátok a leírásban, valamint a komment szekcióban is. És sziasztok, az erő legyen veletek!